Üdvözlöm Önöket, jó reggelt kívánok! Ma cégeditorral fogunk foglalkozni, ami azt jelenti, hogy nem csak egy program, mert hogy ennek több változata is létezik a kínálatunkban. Részben a jogtár, illetve a révkalauz szolgáltatáshoz kapcsolódóan kapnak a felhasználóink gyakorlatilag a csomag részeként cégeditor programot, illetve van egy önállóan előfizethető szolgáltatásunk, amely arra szolgál, hogy ilyen célszerszámot biztosítson azoknak a felhasználóknak, akik kifejezetten a cégeljárással kapcsolatos ügyeket intézik. Először is azt nézzük meg, hogy hogyan is kerül a felhasználónak a gépére ez a szolgáltatás, mert hogy alapvetően ez a program, ugyan a termékeink nagy része, így a jogtár vagy a révkalauz is online szolgáltatás, viszont ezek a programok, már a cégeditornak a különböző változatai, azok letelepített, tehát a gépen használható programok. Éppen ezért arról gondoskodnunk kell magunknak, hogy ez a program a gépünkre föltelepülve működjön. Annál is inkább, mert hogy ugyan a programban, például most itt vagyok benne a jogtárban, tehát ebben a programban van természetesen iratminták, belekattintva, és ez most nem része, csak gyorsan megmutatom, belekattintva bármelyik iratmintába le tudom tölteni az anyagokat, tehát itt a jogtárban is lehet, ez arra lehet alkalmas, hogy itt keresi ki a felhasználó azt az anyagot, amire szüksége van, de hogyha bármit megnyitottunk, akkor itt mondjuk szerződések esetében először megnyílik a anyagnak a képe, és utána az iratminta letöltése gomb megnyomásával ez letöltődik, és utána, miután ezt meg szeretnénk nyitni, a letöltések közül már viszont szükség lesz a cégeditor programra, tehát mindenképp le kell töltenünk, attól függetlenül, hogy egyébként a jogtárban már idáig eljutottam, de a letöltést követően mindenképp kell egy föltelepített cégeditor program. Éppen ezért most gyorsan átnézzük, hogy hogyan is kerülhet föl a felhasználó gépére a különböző változata ennek a szolgáltatásnak. Tehát abban az esetben, hogyha jogtárat, illetve révkalauzt használunk, ennek a két terméknek a iratminta kitöltő programja gyakorlatilag azonos. Éppen ezért ugyan 3 szolgáltatásról fogok beszélni, de mégiscsak 2 program. Tehát a jogtár, illetve a révkalauz szolgáltatása az ugyanazt a programot fogja jelenteni. A jogtár esetében ez azt eredményezi, hogy belépve a programba, ugye a programba való belépéshez kell egy felhasználónév jelszó, és akkor a felhasználó az általam előfizetett szolgáltatáshoz kapcsolódóan ahhoz a szolgáltatás csomaghoz fogja látni azokat az iratmintákat, amik a csomaghoz tartoznak. Ez alatt azt értem, hogy ha valaki egy ügyvédjogtárat vásárolt meg, akkor a föltelepített cégeditor az ügyvédjogtárhoz kapcsolódó szolgáltatásokat, iratmintákat, szerződésmintákat fogja tudni mutatni, illetve ha valaki mondjuk egy HR jogtárat vagy jogtanácsos jogtárat fizet elő, akkor pedig ahhoz az előfizetéshez kapcsolódó szolgáltatásokat, iratmintákat, nyomtatványmintákat fogja látni, tehát a telepítést követően mindenképp a előfizetett csomagnak a részeit fogja a felhasználó megkapni. Nos, és a jogtár esetében, ha beléptünk a programba magába, már a jogtárba, akkor az alkalmazások menüponton belül találjuk azokat az egyébként telepítésre váró jogtáras szolgáltatásokat, amelyek mint például a cégeditor letöltést és telepítést követően használható. Itt látjuk a cégeditor letöltését, illetve vannak itt egyéb jogtár bővítmény, stb. Akár kamatkalkulátor, tehát ezek a jogtár előfizetéshez kapcsolódó telepítésre váró szolgáltatások. Itt a cégeditor letöltése gombra rákattintva jön egy ablak, ami fölhívja a figyelmet, hogy le fogjuk tölteni, és a letöltés gomb megnyomása után ez a telepítő program ez letöltődik. Ezt ugye úgy látom, például itt ebben a böngészőben jobb oldalt fönn mutatja is, hogy letöltötte ezt a programot. Innentől kezdve annyi a teendőnk, hogy erre a sorra rákattintunk itt jobb oldalt fölül a letöltések közül, és a program föltelepíti a megfelelő cégeditor változatot. A föltelepítést követően pedig az első induláskor be fogja kérni azt a felhasználónevet és jelszót, amivel egyébként a jogtárba is bejelentkeztünk, ezzel biztosítva azt, amit az előbb említettem, hogy a saját előfizetésünkhez kapcsolódó szolgáltatások, nyomtatványminták, iratminták kerüljenek a birtokunkba. Tehát ez a letöltést követően indul el. A jogtárban többet nem is fogok
bemutatni semmit, átlépek a cég, illetve a révkalauz szolgáltatásba, ez a komplex.révkalauz.hu. Ugye azoknak a felhasználóinknak, akik ezt a változatát fizetik elő a jogi adatbázisunknak, nekik is természetesen rendelkezésre áll a Cégeditor program. Itt gyakorlatilag ugyanaz a teendő, hogy itt a tartalom elnevezési, tehát a tartalomjegyzéken belül alulra, hogyha legyalogolunk, akkor itt van a nyomtatványkitöltő, és akkor itt ugyanez az ablak jelenik meg, vagy ugyanúgy egy ablak jelenik meg, ami felhívja a figyelmet, hogy mi történik majd a letöltés követően. Itt rákattintva a letöltés gombra, megint csak ahogy az előbb, most ezt nem teszem meg, megjelenik majd letölti a program, és megjelenik majd a letöltések között a telepítő program, és akkor ezek után telepítődik föl maga a révkalauzhoz tartozó Cégeditor program, illetve van a harmadik szolgáltatásunk, amely szolgáltatás, meg mint említettem, egy nagyon hasznos célszerszám, amiben csak a cégeljáráshoz kapcsolatos nyomtatványok és szerződés minták találhatók. Ez, mint mondtam, külön előfizethető a jogtártól, vagy ettől a révkalauztól teljesen függetlenül. Ami különbség a kettőnek a működése között, hogy a kettő alatt azt értem, hogy a jogtár és a révkalauzhoz kapcsolódó program és ez az elektronikus nyomtatványok elnevezésű önálló termékünk, hogy míg a jogtár vagy a révkalauz programnak a használatakor a letöltést követően egy felhasználó nevet, jelszót kér be a program, ezáltal ugye ez azt eredményezi, mint amit egy online szolgáltatás esetében, hogy gyakorlatilag bár letöltve és föltelepítve működik a program, jellemzően az a felhasználó, az egy felhasználó tudja használni, tulajdonképpen gépfüggetlenül, aki a jogtárat is előfizette és rendelkezik felhasználó névvel, jelszóval, míg az elektronikus nyomtatványok, ami meg nem kapcsolódik a jogtárhoz, hanem csak egy önálló, szintén gépre telepített program, annál meg a telepítést követően egy licenszkódot fog bekérni a program, a licenszkódot a felhasználó a megvásárláskor természetesen megkapja, és ennek a licenszkódnak a segítségével 2 darab konkrét gépen lehet telepíteni és szimultán használni a programot, tehát ebben van egy ilyen típusú korlátozás szemben az előző változattaló felhasználó névvel, jelszóval, de gyakorlatilag ahány gépre akarom, föltelepíthetem a programot. Ugyan természetesen a felhasználó név jelszó birtokában mindig csak az adott gépen tudom használni, amelyik előtt éppen ülök, tehát hogy ahogy a jogtár vagy a révkalauz esetében is belépve mindig az a felhasználó tudja használni a programot, aki épp prompt a felhasználó névvel, jelszóval bejelentkezett, addig a elektronikus nyomtatványok nevű program az 2 darab kijelölt, dedikált gépen tud működni. Most és ez az elektronikus nyomtatványok, tehát ami önállóan előfizethető szolgáltatás, az pedig egy különálló, a letöltésre szolgáló oldalunkon, az updates.wolterskluwer.hu oldalon, vagy mi az egyszerűség kedvéért sokszor használjuk a le.komplex.hu elnevezésű oldalt, tehát le.komplex.hu, ugyan ide fogok visszakeveredni, tehát kinek melyik a kényelmesebb, updates.wolterskluwer.hu vagy le.komplex.hu, de minden esetre erre a felületre fogunk ilyenkor belépni. Itt azok a általunk letölthetőnek kitett vagy publikált anyagok találhatóak, amelyek adott esetben frissítések bizonyos termékekhez, telepítendő termékekhez, vagy pedig egyébként a korábban ugye a jogtár az tulajdonképpen CD, illetve DVD lemezes termékből vált mostanra webes szolgáltatássá, de van, aki még használja a lemezt, most már persze csak DVD lemezes szolgáltatásunkat egyre kevesebben, de még előfordulhat olyan, akinek mindenképp lemezről föltelepített jogtár kell. Például nemrégiben ez csak a kérdés, hogy vajon miért használ valaki még a webes szolgáltatásoktól független telepített terméket. Az a magyarázat, nemrégiben találkoztam egy bányamérnökkel, aki azt mondta, hogy nagyon sok esetben használja a számítógépét, és ott a tárnában nincsen mobil vagy internet elérés, és akkor nekik innen letölthetőek azoknak a lemezeknek a digitális változata, DVD lemezeknek, amivel telepíteni tudják a termékeinket. Nos, és itt tesszük közzé azokat a
frissítéseket, egyéb dolgokat, amelyeket fontosnak tartunk publikálni, és itt a termékek frissítő csomagjainak letöltésére kattintva. Ez természetesen akkor, amikor a felhasználó megvásárolja ezt az elektronikus nyomtatványok elnevezésű programot, erről természetesen pontos tájékoztatást küldünk, de minden esetre itt rákattintva megjelennek azok a letölthető csomagok, amelyek frissítésként vagy egyéb letölthető program javításként értelmezhetőek. Itt található a telepítő programja elektronikus nyomtatványok cég és FMH. Itt erre a sorra, a setup kezdeti sorra rákattintva megint csak megtörténik egy letöltés, ami ugye a letöltések közé fölül megjelenik, és akkor itt innen a letöltést követően föl tudom telepíteni. Hát ezzel a telepítéssel most nem mutatom önöket, csak lényeg az, hogy honnan és hogyan tudjuk elérni ezeket a szolgáltatásokat. Jó, és akkor nézzük, hogy maga a program, vagy maguk a programok azok hogyan működnek. Ha föltelepítettünk egy programot, akkor vagy amellett, hogy az asztalon is kint van, kikerül ilyenkor egy ikon, de a Start menü, azon belül a Windows 11-ben van ott az összes program, vagy a mind program közül. Itt mindig, ha az asztalon nem is találnánk meg, itt mindig találunk egy komplex feliratú csoportot, tehát ez a Windows 10, Windows 11 esetében is ez mindenképp létrejön, és egy CPX Editor NG, nem túl felhasználóbarát elnevezéssel találjuk meg a cégeditornak a webes alapú, tehát a jogtárhoz vagy a révkalauzhoz kapcsolódó programját, illetve hogyha külön elektronikus nyomtatványok elnevezésű programot fizettünk elő, akkor pedig annak az indító panelja itt jelenik meg. Én már megint elindítottam a jogtárhoz, illetve a révkalauzhoz kapcsolódó szolgáltatást. Ez oly módon néz ki, hogy pillanat, másodperc, igen, itt vagyok. Szóval ez úgy néz ki, hogy a jogtár, mint ahogy említettem, előfizetéshez kapcsolódnak nyomtatványminták, szerződésminták, innen érhetőek el. Gyakorlatilag egyébként az előbb ugye benn voltunk a jogtárban, és ezt mondtam, hogy rá lehet keresni, meg egy FAT struktúrából ki tudom választani az anyagokat a jogtáron belül, ott aztán le tudom tölteni, és aztán a letöltések közül rákattintva a program majd megnyitja, ha föl van telepítve a cégeditor, akkor megnyitja azt az anyagot, amit én letöltöttem, de nem feltétlenül szükséges ezt a varga betűt megtenni. Arra jó a jogtár, hogyha valamilyen témakörrel kapcsolatban szeretnék keresni jogszabályokat, vagy akár iratmintát, nyomtatványmintát, akkor a jogtárnak a keresője az mindenképp gyorsabb és hatékonyabb, és akkor meg tudom nézni, hogy ott van-e esetleg a találatok között olyan, ami számomra szükséges, de egyébként, hogyha célzottan használom a programot, és már úgy értem, hogy célzottan keresek valamilyen jó meghatározott, ismert anyagot, akkor nem kell feltétlenül a jogtárba belépni, hanem hogyha bármilyen okból nyomtatványmintát, szerződésmintát szeretnék használni, akkor rögtön lehet ezzel a programmal kezdődni, mert hogy az itt felsorolt FAS struktúra szerkezet, amit a jogtárban is láthattunk, az tökéletesen ugyanúgy megjelenik, innen is ki tudom választani az anyagot, illetve természetesen itt is tudok keresni, tehát mondjuk, hogyha illetékekkel kapcsolatos anyagokat keresek, ide jobb oldalt fönn beírtam, rákattintok, és akkor elvileg a program az behozza nekem azokat az anyagokat, amelyikben az illeték kifejezés benne szerepel. És akkor innen is ki tudom választani, tehát keresési lehetőség természetesen itt is van. Itt amit még látunk, az az, hogy abban az esetben, hogyha valaki, van olyan termékünk is, hogy jogtár szolgáltatást önmagában nem vásárol meg, hanem csak az iratminta kitöltő programunkat, ami több, mint az elektronikus nyomtatványok, viszont nem kapcsolódik a jogtárhoz, és ők ezt a blokkot látják, ez teljesen azonos a jogtár felhasználóknak szánt anyagokkal. Itt durván olyan 1000-1200 darab nyomtatványmintát, iratmintát, szerződésmintát kap meg a jogtár felhasználó is, meg az iratmintatár felhasználó is, tehát minden jogtár felhasználónk és iratmintatár felhasználónk ezt a blokkot fogja látni. Hogyha egyéb szakmai terméket vásárolt a felhasználó, mondjuk közigazgatási jogtárat, vagy HR jogtárat, vagy nálam itt a közbeszerzés megjelenik, akkor ugye ehhez kapcsolódó tartalmak is itt megjelennek, és ez azért jelenik itt meg most, mert hogy az én felhasználó nevemhez, jelszavamhoz
mint mondjuk úgy, hogy előfizetőhöz, hozzá kapcsolódik, én jogosult vagyok a közigazgatási jogtárat és a HR jogtárat is megtekinteni, mintha előfizetésem lenne, ez most azt mutatja, és ilyen esetekben azokat a plusz tartalmakat, amelyek ettől a blokktól, amit az általános jogtárfelhasználók kapnak, ettől a blokktól eltérő, illetve igazából plusz szolgáltatások jelennek itt meg, amely a közigazgatási jogtárnak a része, vagy akár a HR jogtárnak a része, illetve itt persze úgy látom a közbeszerzést is. Tehát itt mindig arra kell felkészülni, hogy az általam előfizetett szolgáltatásokhoz kapcsolódó életminták, nyomtatványminták blokkokba szervezve fognak megjelenni. De mint említettem, ez a felső blokk, az életmintaták 2005. június 5-i anyag, ez ugye mindig az utolsó frissítésünknek a dátumát jelenti, ami azt is feltételezi, hogy akkor azóta nem volt változás ebben a csomagban, de itt akkor ugyanolyan fastruktúra szerűen megnézhetem a szerződések, kapcsolódó iratok, családjog, stb. Itt akkor ugyanúgy eljutok a megfelelő anyaghoz, rákattintva be tudom hozni azt az anyagot, amire szükségem van. Ezt úgy csinálja meg a program, hogy szerződések esetében egy Word szövegszerkesztőnek a képét teszi be, de egyébként ez összekapcsolva működik ezzel a Cégeditor programmal, tehát ha onnan nyitom meg, akkor gyakorlatilag szimbiotikus kapcsolat van a Word és a Cégeditor között. Itt ugye természetesen, ahogy bármilyen más Word-ös anyagban kitöltöm a programot, kinyomtatom, stb. El tudom menteni, tehát így ezzel nem is, nem is akarom ezzel az időt húzni, de ami miatt ide beléptünk, már úgy értem ebbe a programba, azok a cég eljárással kapcsolatos anyagok, egészen pontosan most ugye a szerződés minták kitöltésének a változásával kapcsolatos fejlemények okán léptünk ide be, éppen ezért fogunk most ezzel foglalkozni, és ugye korábban, az félrevezető lehet, hogy most is úgy hívjuk, hogy társasági szerződés ezeket az anyagokat, de korábban ezek szerződésként, kvázi Word-ben kitölthető anyagként jelentek meg. Ami változás, hogy most már gyakorlatilag nyomtatvány formában kell ezeket kitölteni, éppen ezért a nyomtatványok közé került be, de ugye a nyomtatványok is rengeteg egyéb ágra lebontódnak, ezek között például itt találjuk a szerződés vagy a cégeljárásokat, és akkor ide bekerültek egyrészt, és mindig is itt voltak, amióta ezeket elektronikus úton kell benyújtani a cégbejegyzés és változásbejegyzési kérelmek, meg az egyéb kérelmek. No de most április elejétől kezdve a szerződés minták is ide kerültek, tehát a nyomtatványok közé kerültek be a szerződés minták. Csak egy rövid kitérőt hadd tegyek, a szerződésekkel fogunk foglalkozni, de azért röviden hadd mutassam meg, hogy tulajdonképpen egy cégbejegyzés, mondjuk például a cégbejegyzési kérelem esetében mi is a teendő, mit megjelennek a különböző bejegyzési kérelmek, és hogyha mondjuk innen kiválasztok egy betéti társaság bejegyzési kérelmet, akkor ugye megjelenik ez a panel. Azt gyanítom, hogyha önök amiatt jöttek és nézik meg ezt az előadást, mert ugye a szerződés mintákkal kapcsolatos változásokat szeretnék tudni, akkor cégeljárással foglalkoztak, tehát ez a kép ez nem lesz önöknek idegen, csak tényleg néhány nagyon rövid mondattal hadd mondjam el, hogy itt ez a program ugye eltérően a Word szövegszerkesztőnek a lehetőségeitől itt nem változtathatóak meg azok a rovatok, amelyek egy nyomtatványban természetesen fix állapotúak, hanem annyiban nyújt segítséget a program, hogy a megfelelő blokkokba belekattintva ki tudom tölteni a nyomtatványt. Itt természetesen olyasmikkel segít a program, ha éppen most így rá találok ilyenre, de nem biztos, hogy lesz, ahol ha dátumot írok be, vagy ezt látok. Hogyha beírok egy irányítószámot, most nem is tudom, hogy egy valós irányítószámot írtam ebbe, de lényeg az, hogyha beírok irányítószámot, akkor kiírja a várost, tehát ilyen kisebb kitöltési szolgáltatásokkal segíti a felhasználót, de most nem ezzel foglalkozunk, ez ugye többé-kevésbé értelemszerű, egyszerűen ki kell tölteni a nyomtatványt, és aztán miután kitöltöttük, akkor
cég bejegyzési, változás bejegyzési kérelmek esetén az XML fájl kezelése menüpont és az XML fájl készítése menüpontjával tudok létrehozni egy olyan XML fájlt, amely a cégbíróság számára elfogadható. Ugye az XML fájl annak a formájára azért ragaszkodik, vagy ahhoz azért ragaszkodik a cégbíróság, mert ez látványra a mi szemünknek egy kitöltött nyomtatvány, de egyébként az XML fájlnak az a tulajdonsága, hogy gyakorlatilag folyószöveggé alakítja át vagy az a természetes formája a folyószöveg, ami az elektronikus ellenőrzést könnyebbé teszi. Már a cégbírósághoz felé benyújtott akták esetében ugye egy kvázi program fogja végignézni, és ennek a programnak sokkal kényelmesebb a folyószöveg. Ez, amit itt látunk, ez már csak az emberi szem számára külön, mondjuk úgy, hogy fordítóval, vagy megjelenítővel tudja mutatni azt, hogy tulajdonképpen a XML fájl az milyen adatokban, milyen struktúrában mutatja a képet. Tehát maga az XML fájl, hogyha nincs a gépünkre föltelepítve XML fájl megjelenítő program, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy rákattintva egy ilyen XML fájlra egy számunkra olvashatatlan, tényleg ilyen folyószöveget mutat, attól nem kell megijedni, az XML fájlnak a természetes létezési formája. Ahhoz, hogy nekünk olvasható legyen, mindenképp kell valamilyen megjelenítő. Egyébként régen az Explorer ezt csuklóból megcsinálta, tehát ha rákattintottunk, akkor maga az Explorer böngésző az megjelenítette, most a Firefox az biztosan, hogy tud ilyet, tehát ha nem jelenik meg rendesen csak ilyen folyószöveg formájában, akkor érdemes a különböző fájltípushoz, ehhez mondjuk esetleg adott esetben informatikus segítségét kérni, de megkérni, hogy az XML fájlokat, azokat, ha föl van telepítve mondjuk egy Firefox, akkor azzal nyissa meg, mert akkor ezt a képet fogjuk látni. Na, ez egy ilyen rövid kitérő volt, lényeg az, hogy XML fájl kezelése menüpont után egy XML fájlt kell készítenem, amely XML fájlt be kell csatolni a elektronikus aktába, és az fog majd elkerülni a cégbíróság felé. Egy trükköt hadd mutassak meg, hogy megnyitok egy Kft. Cégbejegyzési kérelmet. Szeretnék kitölteni egy ilyen kérelmet, mégpedig oly módon, hogy egy olyan cégnek, akinek korábban már elkészítettem valamilyen oknál fogva, mondjuk amiatt, hogy elkészítettem, beküldtem, de nem jó, és újból kell írnom az egészet, de mondjuk én már akkor, amikor ezt a nyomtatványt elkészítettem, akkor magát a nyomtatványt nem mentettem el, hanem csak ezt az XML-t, az XML fájl kezelése menüponttal ezt az XML fájlt készítettem el, és a nyers kitöltött ilyen formában megnyitható anyagom már nem áll rendelkezésre, és nem akarnám újból begépelni azokat a adatokat, amelyeket egyszer már begépeltem, hiszen van egy XML fájlom. Ugye alapvetően azt szoktam javasolni, hogy ha készítek egy nyomtatványt, és kitöltöttem, akkor érdemes a fájl menüpont, és ott a mentés másként menüpontjával elmenteni ezt a változatot is, pont azért, hogyha később esetleg folytatni akarom, akkor ezt bármikor megnyitható és folytatni tudom a kitöltést, hogyha szükségem van rá, tehát ebben a kitölthető formában el tudom menteni a mentés másként menüponttal. De ha ilyen nem történt, hanem csak egy XML fájlom van, vagy nehogy Isten, korábban beadtam egy hónapokkal vagy évekkel ezelőtt egy anyagot, és abból szintén csak az XML fájl van meg, és az abban lévő adatokat szeretném újból egy nyomtatványba betenni, akkor ahhoz, hogy ne kelljen begépelnem, van egy ilyen egy adatbeolvasás nevű menüpontunk, és ott van egy XML fájl beolvasása menüpont. Nos, és abban az esetben, hogyha van korábban elmentett XML fájlunk, ami nagyon fontos, hogy ha az XML fájl egy Kft. Cégbejegyzési vagy változásbejegyzési kérelem, akkor nekem itt a háttérben, itt egy ilyen típusú, tehát egy Kft. Cégbejegyzési kérelmet. Hogyha ez egy BT változásbejegyzési kérelem, amit én szeretnék megnyitni, akkor ide egy BT változásbejegyzési kérelmet kell üresen betöltenem, és akkor utána rákattintva az adatbeolvasás menüpontra, ott az XML fájl beolvasására, és ott ugye figyelve arra, hogy mindig olyan típusú
anyagot próbáljak meg beilleszteni, amit a háttérben megnyitottam, tehát hogy egy Kft. Bejegyzési kérelem van, akkor egy korábban bejegyzési kérelemből készült XML-t kell használnom, és akkor erre rákattintva a program azt csinálja, hogy betölti azokat az adatokat, amelyeket az XML fájlba eltároltam, magyarul gyakorlatilag rögtön kapok egy kitöltött dokumentumot, azzal a kitöltött dokumentummal, amit korábban egy XML-ben elmentettem, tehát ezzel nagyon sok időt lehet megspórolni. Rendben. És akkor még egy gondolat, hogy amikor elmentek, akár azért, mert hogy beillesztettem ide anyagot, megváltoztattam a kilépéskor, megkérdezi, hogy akarom ezt menteni, folytatom el a szerkesztést, vagy nem kell menteni. A mentés gomb megnyomásával gyakorlatilag azt váltottam ki, amit a file menüpont mentés másként menüpontjával tudok kiváltani, tehát el tudom tárolni valahova. Ez most jelen esetben a letöltések közé került be. Hogyha én meg akarom határozni, hogy hova kerüljön, tehát nem általános, ugye nekem minden a letöltések közé automatikusan a Windows oda teszi be, éppen ezzel az előbb nem volt kérdés, de hogyha én a mentés másként menüpontra kattintok rá, akkor még meg fogja kérdezni, hogy a kitöltött dokumentumok közé szeretném menteni, vagy pedig tetszőleges helyre. Ez a mentés ez továbbra is most arra vonatkozik, hogy ezt a nyomtatványt szeretném ebben a formában eltárolni, hogy később mondjuk visszanyitva vagy megnyitva folytatni tudjam a munkát, és el tudom menteni a kitöltött dokumentumok közé, meg tetszőleges helyre. A kitöltött dokumentumok azok a programon belül elérhető tasakot jelentik, itt bal oldalt fönn van ez a kitöltött dokumentumok, és ide tudom betenni az anyagaimat. Ezt arra lehet tényleg használni, hogy a napi munka során a nap végén nem sikerült befejezni, de majd holnap akarom folytatni, és akkor ide beteszem, ide tudom folytatni, vagy innen tudom folytatni. De ha nekem van a számítógépen egy jól kitalált könyvtárstruktúra, amiben benne szerepelnek az én ügyfeleim, az ügyfelekhez különböző mappákba beletettem a különböző típusú dokumentumaimat, akkor a mentés tetszőleges helyre ezt kell választani, és akkor itt már természetesen el tudom dönteni, hogy az asztalra mentem, vagy pedig a gépemre, a C meghajtóra, a megfelelő helyekre, tehát itt már el tudom helyezni oda, ahol egyébként a én saját általam kitalált adatszervezési metódusnak megfelelően kiválasztok egy könyvtárat, és akkor oda beteszem, tehát ahova nekem kényelmes, oda fogom tudni betenni ezeket az anyagokat. Jó, na és akkor nézzük végre, hogy tulajdonképpen mi is változott, és mi történik a szerződés minták esetében. Szerződés minták, mint ahogy említettem, ez továbbra is, vagy nem továbbra is, hanem innentől kezdve nem a szerződések között, itt a szerződések és kapcsolódóiratok között kell keresnünk. Régen ugye itt volt, de most, hogy nyomtatvány formában kell beadni, nyomtatványok, cégeljárás és szerződés minták, itt fogom megtalálni ezeket az anyagokat. És ha megnyitok egy szerződés mintát, nos, ez és tudom, hogy mi történt most. Igen, ér is van frissítő. Mit csinál ez? Jó, oké. Szóval nem tudom, mi történt ott az előbb, valamit félrenyomtam. Szóval, ha megnyitok egy ilyen szerződés mintát, akkor a program gyakorlatilag ugyanolyan felületet nyújt, vagy biztosít, mint amit az előbb láttunk a cégbejegyzési vagy változásbejegyzési kérelmek esetében. Tehát ezért mondtam, hogy most már ezek nyomtatványok, korábban bármely részét lehetett módosítani, most így néz ki egy társasági szerződés, és akkor itt az a teendőm, hogy kitöltöm a megfelelő módon úgy, ahogy ennek kitöltve kell lennie. És akkor miután ezt kitöltöttem, ugye itt bal oldalt azok a rovatok, amelyeket nekem ki kell töltögetnem, azokat végig tudom kattogtatni. Ami lényeges, hogyha valahova beírtam valamilyen adatot, ugye most ezek bal oldalt, ezek a panelek, ezek mind kvázi üres panel, az, amelyiknek
amelyiket éppen szerkeztem, annál ott megjelenik egy ilyen kis ceruzáska, de hogyha én beírok valamilyen adatot, és ide tettem, akkor az történik, hogy ott megjelenik egy ilyen kis nyomtatócska panel, tehát onnan tudom, hogy itt ezen az oldalon én már végeztem valamilyen bejegyzést. Oké. És akkor kitöltöm ezt a szerződés mintát, és akkor utána ezt a mintát, ezt megint csak majd az XML fájl kezelése menüponttal fogjuk az XML fájl készítésével végignézni, és hogy legyen egy olyan nyomtatványunk, amit tudunk használni, tehát nem most kezdem el kitölteni, erre azt fogom csinálni, hogy a fájl menüpont, ugye beszéltük azt, hogy a mentés másként el lehet rakni bárhova az anyagot, én most beolvasok tetszőleges helyről egy korábban kitöltött társasági szerződést, tehát azért, hogy ezzel ne húzzam az időt. Tehát megjelenik itt egy kitöltött szerződés minta, itt ugye látszik, hogy mely rovatai vannak kitöltve, mert ott vannak ezek a kis nyomtató ikonocskák azoknál, ahol egyáltalán adat van benn. Ez arra is jó lehet, hogyha mondjuk azt érzem, hogy valami miatt nem sikerül XML fájlt készíteni, és tudom, hogy a társaság fiók telepéhez nem kellene beírnom adatot, mert nincs benne semmi, de megjelenik egy kis ilyen kis nyomtatócska, akkor érdemes arra az oldalra bemenni, mert akkor véletlenül benne hagytam, belekerült valamilyen általam beírt karakter, és akkor érdemes megnézni, hogy az jó-e, vagy nem jó. Nos, és akkor ott tartunk, hogy van egy társasági szerződésünk, ki van töltve, most már csak el kellene készítenünk belőle az XML-t. Az XML fájl ugye arra szolgál, legalábbis cég a bejegyzés és a változás bejegyzési kérelmek esetében, hogy elkészítem az XML fájlt, azt aztán berakom a elektronikus aktába, és aztán küldhetem is, ha az aktát egyébként a különböző egyéb adatokkal föltöltöttem, küldhetem is a cégbíróság felé. Nos, a társasági szerződések esetében ez oly módon változott, hogy kell XML fájlt készíteni, de egy előzetes normakontrollon végig kell menni az anyagnak, mielőtt elkezdem használni. Ugye a társasági szerződésnek, vagy egy ilyen alapító okiratnak az a jelentősége, hogy aláírják a felek, és ha ezt megnézem, ezt a nyomtatványt, ugye itt a baloldali részen, ahol kvázi a tartalomjegyzéke van, el tudok menni akár a végére, és lemegyek a legvégére az utolsó részhez, akkor itt azt láthatom, hogy azzal eltérően, ahogy én elképzelek egy társasági szerződést, ugye alá kellene iratnom, itt például a legvégén nincsen aláírásra alkalmas rész vagy rovat, ugye egy társasági szerződés esetében viszont itt kellene legyen a feleknek a neve, ahol alá tudják írni, ez nincs rajta. Nem kell ettől, illetve ilyen esetekben megijedni, ugyanis ez a program úgy lett a cégbíróság által kitalálva, hogy ezt gyakorlatilag csak egy zsáknak tekinti, amely zsákból majd a cégbíróság maga ennél az előbb említett normakontroll esetén készíti el a teljes végleges társasági szerződést. Tehát amikor én egy XML fájlt készítek, az még csak egy ilyen imágó állapot, vagy egy ilyen kezdeti állapot. Mindjárt megmutatom, hogy miről beszélek a gyakorlatban. Tehát nekünk először is kell készítenünk egy XML fájlt. Rákattintok az XML fájl kezelésére, azt feltételezem, hogy mindent kinyomtattam, vagy kitöltöttem, és innen már csak az a feladatom, hogy elkészítem az XML-t, viszont jön egy ilyen hibaüzenet. Ez a hibaüzenet azt mutatja, hogy valami hiba van a kitöltés során. Ugye a kitöltésnek vannak szabályai, és azoknak a szabályoknak meg kell felelni az épp aktuális kitöltött szerződés mintának, vagy akár cégbejegyzési kérelmek, és hogyha ennek a szabályi rendszernek nem felel meg, akkor a program jelzi. Ezt azért tudja megtenni, mert ebben a pillanatban, amikor az XML fájl létrehozására rákattintunk, akkor a program gyakorlatilag összekapcsolódik a cégbíróság szerverével, és az ott lévő ilyen ellenőrző modult sémadefiníciónak mondják, de hogy az ott lévő ellenőrző listát lefuttatja ezen a nyomtatványon. És amennyiben annak a szabályrendszernek nem felel meg, akkor ez az üzenet jelenik meg. Innen egyébként
három lehetőségem van, megnézem a hibalistát, ide fogunk mindjárt belépni, visszatérek a szerkesztésbe, tehát akkor azt gondolom, hogy akkor most még gyorsan végignézem újból a nyomtatványt, hogy mit szúrtam el, vagy hogyha én azt gondolom, hogy biztos, hogy én jól töltöttem ki, akkor folytathatom az XML fájl generálást. Ez a legveszélyesebb választás. Ezt akkor érdemes megtenni, hogyha adott esetben mondjuk olyan helyen vagy helyszínen dolgozom, ahol nincs internet kapcsolat, mert akkor ugye, mint említettem, ilyenkor az XML fájl készítésekor a programunk összekapcsolódik a cégbíróságnak a szerverével, és ha nincs internet kapcsolat, akkor ezt nem tudja megtenni, kvázi nem tudja leellenőrizni, és akkor ugyanez az ablak jelenik meg. Viszont akkor, hogyha mi azt gondoljuk, hogy nincs internet, nem tudta leellenőrizni, de mi leellenőrizték, és biztosan vagyunk abban, hogy az XML fájl jó, akkor folytathatjuk az XML fájl generálását. Egyéb esetben, hogyha ez az ablak megjelenik, akkor érdemes vagy visszatérni a szerkesztésbe és szemre átnézni, vagy pedig a cégbíróság által adott hibalistát megnézni. Ezt fogjuk tenni, megnézem a hibalistát. Megjelenik egy ablak, mint ahogy említettem, ez a cégbíróság által visszaadott hiba jelzés, éppen ezért nem túl barátságos, és itt mutatja itt a vizsgált XML, illetve ide leírja azt, hogy ez melyik, vagy milyen hibát is jelent. Említettem, hogy a XML fájl az folyószöveg. Ez, amit itt középen látunk, gyakorlatilag ez az XML fájlnak a természetes állapota, tehát gyakorlatilag mi ugyan egy jól megstruktúrált szerződés mintát írtunk, vagy töltöttünk ki, de mégis egyébként ez az, amit a cégbíróságnak a ellenőrző modulja lát, amit aztán egyébként, hogyha ezen az elektronikus ellenőrzésen és egyéb folyamatokon keresztül jutott, és eljutott a cégbíróig, a cégbíróknak természetesen föl van telepítve egy olyan program, ami nekik visszaalakítja ebbe a szerződés vagy a bejegyzési kérelemnek a általunk elfogadható formájára, tehát a cégbíró már azt fogja látni, amit mi szerettünk volna, hogy ő lásson, tehát ez a XML ez csak egy ilyen közbelső állapot. Nos, és akkor mutatja a program, hogy itt valamivel baj van, mutatja is, és ez megint csak nem olyan, ami olyan nagyon felhasználóbarát lenne, de ugye ezeket a üzeneteket küldi a cégbíróságnak az ellenőrző modulja. Azt mondja, hogy betűvel nem érvényes tartalommodell esetén, hát ez nem sokat mond, de számmal, betűvel pénz nem. Tehát itt arra kell gyanakodnom, hogy vagy a számmal, betűvel, vagy a pénznemmel beírt valamilyen összegnek a hibája lehet, itt mutatja is, hogy összege. Hogy tudom megtalálni, hogy ez hol van? Ugye azt mutatja, hogy a 48. sorban találta meg pirossal azt, hogy mi a baj, be kéne azonosítanom, és ilyenkor azt tudom csinálni, hogy ugye azt látom, hogy a pénzbeli, vagyoni betét, stb. Pénznám, ilyesmik, ezeknek a környékén van, de hogy ez hol található, ilyenkor azt érdemes megtenni, hogy ebben a listában elkezdek fölfelé menni, és megpróbálok találni egy olyan részt, ahol valahol nevesíteni tudom azt, hogy hova került be ez a pénznám. És akkor azt látom, hogy ha fölfelé gyalogoltam, akkor itt eljutottam oda, hogy a Szamóca Mica nevű felhasználó vagy személynek a adatai között található valamilyen összeggel kapcsolatos hiba. Tehát akkor azt meg tudom tenni, hogy ezt eltüntetem ezt az ablakot, és akkor megpróbálom megkeresni, hogy ez a Szamóca Mica, ez hol található. Nem tartom lehetetlennek, hogy hova kattintottam. Cégvezető esetleg, ja lehet, hogy itt vagyunk, bocsánat, lejjebb voltam, tehát innen föntről kezdem, megnézem, hogy hol lehetnek először személynevek, hát vélhetőleg a beltagoknál, és akkor oda lépek, megnézem Szamóca Mica. Na szóval ennél a panelnél kell keresnem a hibát. És hogyha elkezdem ezt nézegetni, hát itt innen már csak szemre tudom megnézni, akkor föltűnhet, hogy itt nem található meg számmal az összeg, holott beírtam szövegesen, akkor itt ezt pótolom, beírom, hogy 7500. Oké. Ezzel készen vagyok, akkor megtehetem azt, hogy ezt gyorsan elmentem a mentés, vagy itt most már inkább a mentés menüponttal, hogy konkrétan ezt mentsem el,
de rögtön megtehetem azt is, hogy azt mondom, hogy na akkor csináljon ebből egy XML fájlt, tehát XML fájl kezelése, XML fájl készítése. Azt mondja, hogy hiba van, visszatérünk a hiba listába. Viszont a hiba listában az látszik, hogy már csak egy sor van, tehát az, amit beírtunk, az jó volt. Akkor megint csak nézzük meg, ez a 93. sor, ugye azt nem fogjuk tudni kideríteni, hogy hol van, csak akkor, hogyha megnézzük, hogy ez hova és kihez tartozhat, ez a Honti Honna. Na, akkor megnézzük, ugye, hogyha kitöltöttünk egy ilyen nyomtatványt, akkor vélhetőleg pontosan tudjuk, hogy hol és ki volt az hova írtunk be Honti Hannát. Igen, és ez most azt látom, hogy ez a kültag. Na, itt mi a gond? Végignézem, és akkor azt látom, hogy itt is az történt, hogy elmaradt a 2500 helyet. És akkor persze itt számíthatok arra, hogy ha a 2500 számmal benn van, de betűvel nincs, vagy nem írtam be a pénznemet, vagy valamelyik helyre nem kattintottam be az X-et, stb. Tehát mindegyik ilyen típusú hibára lesz valamilyen hibaüzenet, és akkor az előbbi hibaüzenet lista, vagy a hibalista az orientál, hogy hol, kinek az adatai között van, és hogyha belépek, akkor megint csak alaposan át kell nézni, és akkor, ha megtalálom a hibát, akkor az jó. Ha nem találom meg a hibát, akkor meg arra azt szoktam mondani, hogy érdemes bennünket fölhívni, és akkor megbeszélni, hogy nagyon sok esetben van olyan trükk, amivel az adott hiba megkereshető, vagy valami egyéb. Tehát, hogyha nagyon nem megy a keresés, akkor érdemes velünk fölvenni a kapcsolatot telefonon, vagy akár chaten keresztül. Na, minden esetre most én ezt javítottam, na nézzük, hogy ennek következtében javult-e a helyzet. XML fájl kezelése, XML fájl készítése. Igen. Ha ez az ablak jelenik meg, akkor ez azt jelenti, hogy a cégbíróság ellenőrző modulja nem talált hibát, vagyis elkészült az XML, itt arról tájékoztat, hogy majd nézd meg, stb. De lényeg az, hogy ha ez az ablak megjelenik, akkor az XML fájlam hibátlan, legalábbis elektronikai szempontból hibátlan. Oké? Itt még megkérdezi, hogy hova kerüljön a társasági szerződés. Azt mondom, hogy a letöltések közé tegye be, de itt természetesen van lehetőségem meghatározni, hogy az adott cégnek a mappájába kerüljön benne, oda, hova egyébként a többi bejegyzéshez kapcsolódó anyagot is mentjük. Na és akkor ezt elmentem a megfelelő helyre. Nos, ez megint csak egy ilyen kritikus kép. Azt mondja a program, hogy elkészült a dokumentum, oké, és akkor ilyenkor még a cégbíróság azt csinálja, hogy a XML fájlt és az ahhoz kapcsolódó elektronikai megjegyzéseket ezt kiteszi nekünk a képernyőre. Ez megint csak valami oknál fogva a cégbíróság itt ezt a társasági szerződések esetében nem emberi szem számára fogadható állapotban küldi vissza, hanem az XML fájlt gyakorlatilag, ahogy említettem, a természetes állapotában, tehát az elektronikus ellenőrzésre alkalmas állapotában teszi ide ki nekünk. Aki használja a cégeditort egyébként, és már készített cégbejegyzési vagy változásbejegyzési kérelmet, annak az már ismerős lehet, hogy ebben a pillanatban, amikor XML fájlt készítünk, akkor az XML elkészülte után nem ezt a képet mutatja a program, hanem valóban az elkészített XML-t. Ott abban az esetben a cégbíróság már gondoskodott arról, hogy amikor az XML fájl elkészül, akkor az valóban megjelenthető és emberi szem számára fogadható képe jelenje meg. Itt még ez nem történt meg. Viszont, ha ezt a képet látjuk, akkor annak ellenére, hogy piros, és megszoktuk, hogy akkor van baj, de itt ezen az érzésen felülemelkedve azt gondolhatjuk teljesen joggal, hogy elkészült a társasági szerződésünk XML formában, és az jó, hibátlan. Tehát ez a kép kell, hogy a látvány ellenére megnyugtasson bennünket. Most és akkor innen fogom folytatni majd, hogy mit kell csinálni az XML-lel, de azt gondoltam, hogy még gyorsan megmutatom, hogy az elektronikus nyomtatványok elnevezési programunk, amiről ugye beszéltem a mai óra elején, hogy két típusa van ennek a nyomtatvány kitöltő programnak, hogy azból is megnézzük, hogy jutunk el addig a pontig, amíg lesz egy XML fájlunk, és amikor azon túl estünk, akkor megmutatom, hogy miben
tér el a cég bíróság szempontjából, már az ügyintézés szempontjából a társasági szerződések alapító okiratoknak a kezelése, például a cégbejegyzési, illetve a bejegyzési kérelmektől. Oké. Nos, akkor ezt a programot be is zárom, bocsánat, kilépek belőle, bezárom, hát ezt most elmentem ezt a társasági szerződést, igen, mert ez egy most jó társasági szerződés. Nos, azoknak, akik jogtárat vagy révkalauzt nem használnak, és említettem, hogy nekik is letölteni kell a programot, és letöltötték innen a le.complex.hu vagy az updates.woltersklube.hu oldalról, letöltötték az elektronikus nyomtatványok cég és FMH elnevezési programunkat, föltelepítették, most azok úgy találják meg, ha nem az asztalon keresik, hogy start menü, ott ugye említettem, hogy van, mindenkinek lesz egy ilyen komplex csoportja, és akkor ott az elektronikus nyomtatványok elnevezésű programot kell elindítani. Erről azt említettem korábban, hogy ez egy célszerszám, vagyis itt az előbb látott fastruktúrában elhelyezett szerződések, egyéb eljárásjogi irányminták, stb. És nyomtatványminták mellett rengeteg egyéb, vagy azoknak az összességeként rengeteg egyéb anyag is van, tehát olyan 1000-1200 darab iratminta, nyomtatványminta van, kapcsolódik a jogtár, illetve a révkalauz előfizetőknek az előfizetéséhez. Ez a termék, ez az elektronikus nyomtatványok, ez tényleg csak arra szolgál, hogyha valaki gyári mennyiségben állít elő a cégeljáráshoz kapcsolódó anyagokat, akkor azoknak egy ilyen nagyon leszűkített, inkább úgy mondanám, hogy nagyon koncentrált adattartalommal bíró programot biztosítunk, és ebben valóban csak a cégeljáráshoz kapcsolódó nyomtatványok van, fizetési meghagyás, és ezen túlmenően cégbejegyzési kérelmek, változásbejegyzési kérelmek és a szerződés minták, ami most ugye megváltozott, ezt kapom itt ebben a csomagban, tehát itt semmi más, ez konkrétan a cégeljáráshoz kapcsolódó iratminták összessége is, nem több. És akkor itt ugye minden, amit az előbb bemutattam, innentől kezdve már azonos, tehát ha megnyitok egy bejegyzési kérelmet, akkor azt ki tudom tölteni, azt a XML file beolvasásával be tudom hozni a korábban elkészített XML-ből az adatokat, és itt is egyébként természetesen a szerződés minták kitölthetőek, illetve még egy gondolat, hogy itt is az előbb is a szerződéseknél, meg már az előbbi ablakban, meg itt is csináltunk egy ilyen segítség a szerződés minták kitöltéséhez, tehát hogyha mondjuk ezt a mostani órát befejeztük, vagy ezt az előadást befejeztük, és fölmerülnek kérdések, akkor itt a segítség a szerződés minta kitöltéséhez gomb megnyomásával bejön mind a jogtár és révkalauz felhasználóknál a programban, mint pedig itt az elektronikus nyomtatványoknnál jön egy ilyen leírás, ami elmondja, hogy mi is a teendő, tehát hogyha valamilyen kérdés még megmaradt, akkor innen, vagy újból mondjuk egy hét múlva fölbukkan, akkor innen tudok tájékozódni. Na, de itt is ugyanaz a lehetőségünk, hogy megnyitunk egy szerződésmintát, kitöltjük, innentől kezdve tényleg teljesen ugyanaz, mint amit az előbb csináltam. Ide is be tudom hozni azt a korábban kitöltött szerződésmintát, vagy bármilyen anyagot, ami ehhez kapcsolódik. Na mondjuk itt innen nézzük meg ezt a társasági szerződés mintáját. Tehát itt is ugyanúgy be tudom tölteni ugyanazt a szerződés mintát, tehát tökéletesen használható ez a program is ugyanúgy, mint ahogy az előbb minden, amit bemutattam. Na és akkor itt is ugye az van, hogy ha készen vagyok, XML file készítése, vagy kezelése, XML file készítése, és létrehozok egy PDF vagy egy XML file-t ebből az anyagból. Szóval az eltérés csak ennyi, hogy ez kevesebb adattartalommal bír, de célirányos eszköz, a jogtár esetében viszont meg a hozzákapott cégeditor az többféle anyagot is tartalmaz, de a végeredmény az ugyanaz, hogy eljutottunk oda, hogy van egy XML fájlunk, amit be szeretnénk nyújtani a cégbíróság felé. Na, és akkor innen jön a különbség, mert ugye tehát egy változásbejegyzés vagy egy bejegyzési kérelem esetében ezt az XML-t beleteszem az elektronikus aktába, és küldöm a cégbíróság felé. A szerződés minták esetében viszont még az a kanyar közbejött, hogy kell egy
Pillanat. Kell egy előzetes normakontrollot végigfuttatni, ezt említettem is. Be kell lépnünk a cégszolgálatnak a honlapjára, és hogyha én inkább úgy csinálom, ahogy javasolni szoktam, hogyha a cégszolgálatnak a honlapját nem gyakran használjuk, akkor úgy a leggyorsabb megkeresni, hogy beírom azt, hogy cégeljárás egy keresőbe. És akkor a keresőben ezt a cégeljárás kifejezést megkeresve a leges-legelső találat a cégszolgálatnak a honlapja, és akkor ide be tudunk lépni. Hogyha ez gyakori lesz, hogy mi szerződésmintákat fogunk beküldeni, akkor érdemes ezt elmenteni. Ugye itt minden böngésző lehetőséget biztosít, hogy ezt az oldalt hozzá tudja adni a kedvenceimhez, és akkor innentől kezdve nem kell rákeresni, hanem csak a kedvencek közül előveszem ezt az oldalt. De ez állandó szereplője lesz a szerződésminták és a társasági szerződéseknek a készítéséhez. Megjelenik ez az oldal, bal oldalt vannak különböző menüpontok. Egyrészt van egy nyomtatvány XML validátor, ami arra szolgál, hogyha elkészítettem egy cég bejegyzési vagy változás bejegyzési kérelmet. Itt még egyszer a nyomatékosság kedvéért le tudom ellenőrizni a cégbíróságnak a honlapján, hogy jó-e az elkészült XML, de persze azt említettem, hogy abban az esetben, hogyha itt készítünk egy bejegyzési, változás bejegyzési kérelmet, vagy ugye láttuk a szerződés mintáknál is, hogyha egyébként hiba van benne, akkor a program úgy is szól, de hogyha valamilyen oknál fogva mi még erősebb bizonyosságot akarunk szerezni, akkor itt ezt a nyomtatványt be tudjuk illeszteni. Illetve itt van ez az elektronikus létesítő okirat összeállítása elnevezésű menüpont. Na ezt kell használni, ez egy újdonsága ebben a cégeljárásos folyamatban. Erre rákattintva jön be egy ablak, ahol ugye elmondja, hogy mit kell csinálni a cégbejegyzési kérelemmel, és akkor azt mondja, hogy a feltöltést követően összeállításra kerül a céginformációs szolgálat záradékával ellátott PDF formátumú szerződés minta, vagyis ide kell behúznom azt az XML-t. Tehát az XML-nek az életciklusa az gyakorlatilag annyi, hogy ezzel a programmal elkészítem, a XML fájl kezelése, készítése gombbal létrehozok egy XML fájlt, bejövök ide ebbe a cég szolgálatos honlapra, rákattintok az elektronikus létesítő okirat összeállítására, és akkor itt betallózom azt a kérelmet, amit létrehoztam. Ugye a letöltéseknél hova került, pedig ide mentettem el, ha jól emlékszem. Hát nem tudom. Az előbb elmentettem, egy kicsit olyan szokatlan nekem ez, hogy de akkor csinálunk egy újat. Aha. Nos, megjelenik tehát most én nem nyúltam semmihez, csak betallóztam ezt az anyagot, de az történik ilyenkor, hogy a program, már a cégbíróságnak a honlapja, abból az XML fájlból, amit én összeállítottam, azt mondtam, hogy az ugye egy ilyen zsák, abból beönti az adatokat egy rendes társasági szerződésbe, és akkor ide kerülnek a legvégére az aláírással kapcsolatos. Azért nem mutatom, mert hogy itt rendes személynevek vannak, és én az előbb egy olyat csináltam, ahol kitöröltem a személyneveket, de lényeg az, hogy itt látszik, hogy most már van aláírással kapcsolatos anyag, és akkor innentől kezdve ez a nyomtatvány, vagy ez a társasági szerződés, ez az alapító okirat, ez használható és küldhető, kinyomtatható, és innentől kezdve a letöltés gombbal letölthetem magamnak, el tudom tárolni, illetve ha letöltöttem, kinyomtattam, ezt kell aláíratni a felekkel, tehát egészen addig egy komplett, minden rovatában, minden részletében tökéletes szerződésminta, az csak ebben az állapotban fog majd megjelenni, tehát bármilyen esetben a szerződésminta kitöltésekor azt érezzük, hogy ott kellene lennie még valaminek, aminek meg kell jelennie, mint például az előbb mutattam, hogy az aláírások a kitöltéskor egyáltalán nem látszanak,
ezzel nem kell foglalkoznunk, mert hogy a XML fájlból, amit mi elkészítettünk, a cégbíróság ennél a pontnál, amikor én belinkelem, behúzom neki a megfelelő oldalra, a cég szolgálat honlapján azon az oldalon, és beküldöm normakontrollra, akkor a cégbíróság fogja elkészíteni ezt a szerződésmintát, rögtön kiteszi nekem a képernyőre. Tehát az, ahogy rákattintottam a beküldés gombra, látszott is, hogy elkészültek ez az anyag, tehát abban a pillanatban ott megjelenik a szerződésminta, és akkor ezt letöltve, kinyomtatva, aláíratva, visszaszkennelve tudom a elektronikus aktába betenni, tehát gyakorlatilag ez a varga betű került bele most az eljárásba, hogy elkészítek egy XML-t, föltöltöm a cégszolgálatnak a honlapjára, onnan letöltöm, aláíratom, kinyomtatom, aláíratom, visszaszkennelem, és beleteszem az elektronikus aktába. És hogy ez miért történt ez a változás, ugye most az látszik, hogy ennek különösebb teteje nincsen, de hogy ez az elektronikus, tehát a cégeljárások folyamatnak a teljes egészére vonatkozóan digitálisan szeretnék majd átalakítani a cégeljárást, és ez az első lépés. Később ugye az lesz, hogy kvázi olyan aláírás, ami kézzel aláírható, az eltűnik majd, hanem itt beküldjük elektronikus normakontrollra, készül egy ilyen PDF, amit majd a jövőben, hát ezt, hogy mikor ezt nem tudjuk, de hogy remélhetőleg a távoli jövőben, mert hogy ahogy tapasztaljuk, a magyar közélet még nincs végig felkészülve arra, hogy mindenkinek legyen digitális aláírási joga és lehetősége, mert hogy egyébként ez ami most megtörtént, amiről most beszélünk, ez ennek az előkészítése, az első lépése, hogy majd a jövőben valamikor a felek mindegyike, akinek alá kell írnia egy társasági szerződést, mindenkinek digitálisan kell majd aláírnia. Most egyelőre még ez a lehetőség megvan, hogy amikor föltöltöttem, akkor a letöltött PDF-et még ki tudom tölteni, és alá tudom iratni a felekkel, akik kézzel írják alá, utána visszaszkennelem, kitöltöm, vagy visszaszkennelem, beteszem az elektronikus aktába, és küldöm a cégbíróság felé. Tehát ez a lényegi változás, hogy ha elkészült XML fájlt, azt utána nekem a cégeljárás portálon az elektronikus létesítő okirat összeállítása oldalon be kell talóznom, vagy be kell húznom ide, és aztán a beküldő gomb megnyomásával fogja nekem a cégbíróság összeállítani a végleges elektronikus aktát, amit aztán ide ki is tesz azonnal abban a pillanatban, és innentől kezdve letöltöm, aláíratom, letöltöm, kinyomtatom, aláíratom, visszaszkennelem, és csatolom az elektronikus aktába. Nos, hát nagyon röviden ez volt az, ami miatt ami okán ma beszéltünk erről a Cégeditor programról, mert hogy ez a változás sokakat megzavar, illetve nem teljesen egyértelmű, hogy mit és miért is kell csinálni, illetve azok nagyon fontos, arra gondoltam, hogy nagyon fontos felhívni a figyelmet, hogy egy társasági szerződésnek a legvégén, például vagy bizonyos rovatok esetében az nem kell, hogy megijesszen bennünket, hogy a kitöltés során nincs ott a megfelelő helyen az adott rovat, az miután ebből az XML fájlból beráztuk a cégeljárás portálon keresztül a cégbíróság felé az adatokat, akkor ő összeállítja, és megkapjuk a végleges, minden pontjában helyes és formáját tekintve is használható társasági szerződést, vagy cégbejegyzést, vagy alapítókiratot. Nagyon szépen köszönöm a részvételt.